Sziasztok, Peti vagyok, porrá fogom rombolni a Netflix székházát, és a múlt héten láttam a Flow-t. Ilyen ez a február. Hideg és kopár, az ember szipog vagy krákog, és legszívesebben csak takaróba bújna és megnézne egy csilles, aranyos animációs filmet, amiben visszaköszön az állatos Instagram feedjének összes közkedvelt karaktere. Nézőként a Flow első fél óráját én is körülbelül így, a doom-scrolling felhőtlen kábulatában töltöttem, ahogy döpöttem kis szukicicon, felzaválom a kis pofiát, de ahogy a cselekmény elkezdett épülni, a film szépen lassan a hullámai alá húzott. A gyerekfilmeket már egy ideje egy kettős paradigma sújtja. A gyerek, mint kategorizáció eleve azt feltételezi, hogy az így jelzett filmek valahogy alapvetően mások, mint a felnőtt filmek, vagy éppenséggel alájuk rendelhetőek. Ez a feltételezés egyrészt ahhoz vezet, hogy a gyerekeket megszólító tartalmak elsilányulnak, és a mozikban minyonok, meg trollok, meg egyéb népbutító kultúrbetegségek kerülnek, másrészt viszont ahhoz is, hogy folyamatosan olyan narratívákhoz kell ragaszkodnunk, amik ezt a kisebbségi érzést kétségbe esetten meg akarják cáfolni. 100 meg 1000 olyan cikk, videó vagy kritika, miszerint ez egy meglepően érett gyerekfilm lett, vagy végre egy olyan gyerekfilm, ami a felnőtteknek is mond valamit, mintha valaki újra feltalálta volna az elektromosságot. Ezek a vélemények csupán arra jók, hogy igazolják tulajdonképpen azt a status quót, hogy ez a misztikus, teljesen önkényesen definiált és valójában nem is létező zsáner, a gyerekfilm más törvényszerűségek szerint működne, mint a komoly vagy a felnőtt filmek. Ez az egész jobb kifejezés hiányában egy fasság. Nincs olyan, hogy gyerekfilm. A felnőtt film lehet jogi értelmezésben felnőtt, úgyhogy vannak benne olyan tartalmi elemek, amik fiatalkorúak számára kifogásolhatóak, paráznaság, gyilkolás és mi egymás, de egy sztori médiumára, prezentációjára vagy szélesebb tematikájára képtelenség egy felső korhatárt ráaggatni. Egy film sosem lehet felnőtt vagy gyerek, leginkább azt lehet rá mondani, hogy értelmes vagy ostoba, értékes vagy szemét. A 2024-es Flow esete az, ahol ez a napnál is világosabban megnyilvánul. Úgy érzem, hogy a Flow mindenek előtt arra ösztönöz, hogy egy kicsit megtorpanj. A történések jóval lassabban csörgedeznek, és a környezet sokkal kevésbé ingergazdag, mint azt egy állatos animált filmtől szerintem bárki várná. Főmacskánk barangolásait követjük, ahogy egy sejtelmes, természeti csapásokkal sújtott tájat jár be, túlélést és társaságot keresve. Még csak nyoma sincs azoknak a mesterkélt szituációknak, a szüntelen és végtelenül idegesítő illegetésnek, vagy az okoskodó, kizárólag Funko Pop eladásokra szakosodott kabala szereplőknek, amiket tonnaszámra látunk viszont mondjuk a Disney filmekben. Eleinte nem is igazán tudtam hova tenni a Flow szokatlanul low-key prezentációját. A film folyását nem korlátozza a populáris elbeszélés görcsös írói keze. A történések nem adják a konstrukció benyomását, leginkább a vak véletlen és a sorsszerű és elkerülhetetlen között mozognak. Főállatunk a névleges áradat elől menekülve bukkan valószerűtlen sorstársakra. A végül összeálló csapatot az említett macska, egy labrador, egy titkárnőmadár, Julien király és a világ legnagyobb rákcsálója teszi ki. A Flow valódi értéke és sajátos pedagógiája igazán csak a film csendesebb pillanataiban tör a felszínre. Akkor, amikor éppen nincs semmi sürgős és nem történik semmi lényeges, illetve maga a nem történés a lényeges. Az elbeszélés negatív tere, amit az animációs filmek túlnyomó többsége a lehető legkisebbre akar visszaszorítani, mindenáron ki akarja írtani meg annyi vibráns és hangos ingerrel, meg esztetizálással, meg agyrohasztó zeneszámmal, ez a negatív tér itt lehetőséget ad a merengésre és a valódi kreatív interakcióra. Ezekben a pillanatokban a film finoman és érzékenyen, szinte sustorogva mesél sorsról, identitásról, barátságról, halálról és a változó, bizonytalan világról. Ezek elég heavy dolgok tudnak lenni, és ebben a nagy töprengésben elcsúszhat az ember figyelme arról, hogy amúgy mennyire zseniális a Flow egy gyermeki szemszögből.
Ezek a témák maguktól így úgy subliminálisan át fognak szivárogni, de egy gyerek nem feltétlenül azzal fog elsősorban törődni, hogy ez most Ginz Zilbalódis hanyadik filmje, és hogy ő mit akart belefoglalni, azon fog gondolkodni, hogy hogyan tudja magában ezt a világot és ezt a történetet kiegészíteni, és ezen a kiegészítésen keresztül megismerni és megragadni. A flow a nézőt kortól függetlenül a passzív befogadás pozíciójából az aktív értelmezés székébe emeli. A dialógustól való megszabadulás és a sztori lótifuti mozgása is csupán elősegíti ezt a folyamatot, hiszen a film nem akar ezeken a mechanizmusokon rugózni és a saját érvényesülésével ledominálni, behív egy sztorira, aminek van egy behatárolható teste, de közben hagy lehetőséget arra, hogy a néző ehhez a képhez a saját módján hozzá tudjon szólni. Akár egy mese. Többször emlékeztetett a Kisvakondra, vagy a Shadow of the Colossusra. Tudom, ez egy elég elvetemült párhuzam, de mindkettőre igaz, hogy a történet nem csak a saját maga befejezését keresi, hanem az útközben felkarolható és kultiválható tapasztalatokat. A világ működésére vetül némi fény, de épp csak annyi, hogy medret tudjon adni a képzelet folyásának. Gyanítom, hogyha én 5 évesen láttam volna a Flow-t, akkor felért volna egy komplett vallásos élménnyel. Leginkább úgy tudnám körbeírni a film jelenségét, mint az Illumination-ös kulcsrázogatást és a tableten töltött Cocomelon órákat leváltó erdei séta, ahol nyugalomban a természet magától értetődő, magyarázatot nem igénylő harmóniájában szinte minden individuális szikla vagy kósza bot külön jelentőséget nyer, és a nesztelen bokrok és virágmezők alatt az emberi képzelet spektrumának mindenféle manói és tündérei vagy dinoszauruszai térnek nyugovóra. Én a Flow-t csak ajánlani tudom. Összességében egy nagyon jó ízű, gondosan rétegelt történet, sok szempontból klasszikus, de a szélesebb körű animációs trendek szempontjából mégis előremutató, remélhetőleg. A zene erőteljes, a film sokszor stresszes, de nem kell aggódni, mert minden nagyon természetes. Mindenki a saját regélyének saját embere, vagy ez esetben állata. Miközben csináltam ezt a videót, a film nyert egy Oscart, köszönöm.